hold, nincs mitől félni, aludjunk, mormogtan csiha. De igenis sötét van, erősködött a kukac. Nincs sötét, de sötét van. Jól van, széthúzom a függönyöket, ti már látod a holdat. Világítanak a csillagok is. Aludjunk végre, mérgelődött Bogyó. A csillafiú magára húzta a takaróját, és azonnal álomba merült. De nem sokáig aludhatott, mert a kukac ismét felvette. Szomjas vagyok! Igen, kukac, vágta rá Bogyó. Nem érem el, segíts Bogyó, kérek egy kis vizet. Nyafogott a kukac. Köszönöm, sukta a kukac. Aludj jól. Bogyó jól is aludt volna, ha pár perc múlva a kukac ismét fel nem ébreszti. Éhes vagyok. Nem, éjjel nem eszünk, majd reggel, törrent rá Bogyó. De én éhes vagyok, nem vacsoráztam a vihar miatt, panaszkodott a kukac. Köszönöm, többet nem zavarlak, ígérte a kukac, és rákcsálni kezdte az almát. De nem tartotta be az ígéretét. Bogyó, nem tudok elaludni, félek. Ébresztette fel ismét a csigát. Mitől félsz? Kérdezte fájdalmasan Bogyó. Nem tudom, csak úgy félek. Kérlek, mesélj nekem valamit, attól elalszom. Jól van, nem bánom, mesélek neked, már úgyis kiszállt a szememből az álom. Bogyó mesélni kezdett a kukacnak. Elmesélte, hogyan sodorta el a papírsárkányt a szél, hol találták meg a gomba kalapját, hogyan gyógyította meg Bagoly-doktor a földgyulladást, és mit kapott a 100 lábú karácsonyra. De a kukac a felét sem hallotta. Mély álomba merült a mesétől. Végre Bogyó is alhatott. Mire felébredtek, véget ért a szélvihar, és 7 ágra sütött a nap. Látod ott azt a képet az ágyam felett? Kezdte Bogyó. Mert én is szoktam rosszat álmodni, és olyankor mindig erre a tündérre gondolok. Ő segít, hogy elűzzem a rossz gondolatokat, meg az ijesztő álmokat. Neked is rajzolok egy képet az ágyad fölé, valakiről, akit nagyon szeret. Ha bánatos vagy, akkor csak ránézel, és rögtön megnyugszol. Elillan a rossz álom. A napocska. Rajzolj le a napocskát, őt nagyon szeretem, mindig mosolyog. Nagyon szép lett, köszönöm.